Mindig történik nálunk valami? Igen. Vert fotó? Jó, nyugodtan. El is kezdhetjük utána, Igen. én elindítottam mindent. Elkezdhetjük? Igen. Itt tetszik látni a képet, hogyha ez így... Igen, jó, rendben van. Jó, Pistám, először azt szeretném megkérdezni, hogy honnan származol te, illetve a családod? Hát onnan kezdeném, hogy az én őseim, kérlek szépen, a veszedelem után, a Mátéfalvi veszedelem után költöztek, vagyis menekültek Moldovába. 1764-ben. Ott töltöttek egy bizonyos időt, és 1786-ban visszahozta őket a Kormány, igen. a tábornok úr, a Hadik András tábornok úr, Igen. az 5 falunak mennyiségű székelységet. Igen. De ugye, mivel amikor kimentek, egy olyan 3000 fő volt, ami kiment, tehát kimenekült, és ezt az 5 falu, az nem 3000 falu, onnan több embert, még olyanokat is, akik nem székelyek voltak, azokat is telepítették oda, Hadikfalvára, a egyedüli olyan helység volt, ami egy gócpont volt, vasúti gócpont volt. Igen. 4 felé ment vonat, közlekedés. Titeket oda telepítettek, ugye? Oda telepítettek bennünket Hadikfalvára, ami azt jelenti, hogy egyedül Hadikfalva volt olyan, ami 100%-ban katolikus hívő volt. Igen. És majd innen szeretném akkor bemutatni, hogy a többi az Józseffalva, Andrásfalva, Fogadjisten és Isten segíts. Igen, igen. Fogadjisten az egy olyan falu volt, ahova betelepített, ahol tiszta csángók voltak. A többiek azok inkább székelynek vallották magukat. Igen. Még bele úgy alakult a dolog, hogy Andrásfalva az teljesen, hogy mondjam, református volt. Igen, igen. Reformátusok Igen, laktak ott. igen. A többi az mind inkább katolikus. Igen. Jó, hányban születtél, és... 1939. április 7-én születtem a Hadikfalván, az édesapám neve Farkas Antal, aki 1900-ban született, és 1985-ben halt meg. Igen. Az édesanyám pedig 1902-ben született, és 1971-ben halt meg. Az édesapám az egy csodálatos ember volt, még bele, hát virtuóz táncos volt. Igen. Ami azt jelentette, hogy ha lakodalmak voltak a székelységben, akkor mindig ő táncolt. Igen. Még bele a táncnak a neve, ami a kedvence volt, az a Silladri volt. Igen. És az édesanyám pedig az gyönyörű hangja volt, még bele Kodály Zoltánnak és Bartók Bélának is énekelt. Igen. Azon kívül 5-en voltunk testvérek Hadikfalván, még bele a Emerencia, Antal, a Pál, a Ferenc és én. Most Emerencia és Antal azok meghaltak 3 éves korukban, egy fertőző betegség volt, és abba haltak meg. Hát ugye abban az időben nem igen tudták ezt gyógyítani, ezeket igen. a betegségeket, és a Pali bátyám az 1925-ben született, a másik bátyám, a Ferenc bátyám, az pedig 1931-ben. Én 1941-ben születtem, vagyis 39-ben. Igen. És 41 volt az
én úgy nevezem az 1939-et, hogy egy háborús gyerek voltam. Ugye akkor tört ki a világháború, és hát sajnos így alakult a sors. Igen, és Mádépfalvára visszatérve, meddig voltatok ott? Igen. Igen. Mádépfalván ott nem. A Hadikfalván. Hadikfalván, bocsánat, Hadikfalván. Hát a Hadikfalván ott nagyon sokáig voltak az emberek, körül egy 100-120 évig ott Igen. voltak. Egyébként meg kell mondjam őszintén, hogy Bukovina területe volt, és kérem szépen a Bukovina az ugye annyit jelent, hogy erdőség, bükk erdőség, az a neve. És hozzátehetem, hogy az egész bukovinai terület az 2,5-szer akkora körülbelül, mint Baranya megye. Igen. Na most, de itt csak 1,5% volt csak magyar. Igen. Senki több. Semmi több. És hogy kellett onnan eljönni? Mikor volt az? Hát este kihirdették, a román hatalom kihirdette. Hányba vagyunk? 39-ben? Nem, 41-ben. 41-ben? 41-ben kihirdette a román hatalom, hogy el kell hagyjuk a területet. És hát mit tettek az emberek? Elkezdtek pakolni, összepakoltak, minden, előkészítették az ekószekeret, minden, akinek lova volt, lóval befogták, és stb. Például. És hogy menjetek Magyarországra, ugye? Így van, azt mondták, hogy el lehet menni oda, egyébként a románok találták ki ezt az egészet, de hozzá kell tenni, hogy az akkori kormány ez helyeselte, hiszen haza szerettek volna hozni, az volt a levelünk is, hogy hazatérő. Igen. Ugye? És a hazatéréssel hazajöttünk Magyarországra, Bácskába. egész onnan, Igen. Bukovinából. Hogy nézett ki ez az út, ugye, gyalog egész on? Hát nagyon keserves volt. Kérem szépen, például mondjam azt, hogy amikor a hegyre ment a ló, húzta a szekeret, akkor az idősebbik bátyám befogozkodott a ló mellé, és úgy húzta, segítette a lónak húzni. A nagypapám, a nagymamám, meg az édesanyám, édesapám meg tolták hátul a szekeret. Én meg 2 évesen fogtam a gyeplőt, és úgy mentünk. A nagymamám és a fiatalabbik bátyám, azok vezették a tehenet, meg a borjút, az életet. Igen. Tudják, mit jelent az élet, ugye? Hát tejet adott, és akkor engem is tudtak táplálni. Igen. Nem kellett venni, meg ez hasonló. Szóval vezették. Kegyetlen egy út volt, és itt kezdődött az én életemnek az egyik ilyen negatív dolga. A menet közben leestem a kocsiról, be a ló alá. És semmi nem történt, a ló úgy állt ott, mintha egy szobor. Semmit nem mozgott, hogy ki tudjanak venni onnan. De hála Istennek nem történt semmi. Igen. És akkor hogyan fogadtak Magyarországon, vagy hogy volt ez, hogy megérkeztetek Bácskába? Hát kérem szépen, a Horthy Miklós úr, kormányzó úr, és az Antall József miniszterelnök úr édesapja intézte az egészet. Igen. És így kerültünk Délvidékre, ahol egyébként Győrpusztára mentünk. Igen. Győrpuszta. Ez most zomborjáráshoz tartozik. Amit igen. nem ír, az a könyv, amit te nekem adtál. Igen. És azt elnevezték Hadikfalvának. Helyes. Igen. Az akkori bevonuló ember. Ott nem töltöttünk sok időt, 3 évig voltunk, de én, ahogy visszaemlékszek, mint gyerekként, ugye akkor már szépen láttam mindent,
egy csodálatos szép hely volt az a hely. És volt a határban egy úgynevezett kígyós, egy kis folyó, oda jártak az emberek mosni, nem otthon mostak, hanem kimentek és ott mostak. Aztán az életemnek az első katasztrófája is oda köt, amerre mentünk a kígyós felé, hát egy székely testvérünknek a háza leégett, és ahogy mentették a házat, hát valami elképesztő volt, mint gyereknek úgy látni. Végignézni, ugye? Igen. És más tragédia nem volt a családban ott? Mikor oda települtetek? De az nem közvetlen közelünkbe történt, de a partizánok, ugye? Bocsáss meg, az később lesz. A nagymamáddal mi történt? Meg közben megszületett a húgod, nem? Melyik nagymama? Aki meghalt ott Bácskával. Nem, a nagypapa. Nagypapa, igen. Igen, a nagypapa halt meg. Igen. Ugye milyen az élet? Ugye a nagypapám meghalt, ahogy beköltöztünk, és a Júlia húgom akkor született meg. Tehát mindjárt pótolta a családnak a létszámát. Tehát a másik az, hogy ami történt ezzel a partizánokkal, hogy összefogdosták a székely embereket, 41 személyt. Az én feleségemnek az egyik rokona is köztük volt, megásatták velük a hatalmas nagy gödröt, lelőtték őket, belerakták meszet rá, betemették, és hát én ezt nem láttam, csak a szüleim, ahogy mesélték, és nem is ott történt, ahol én laktam, vagy igen, a szüleim laktak. Igen, és most 44-ben vagyunk már, ugye? Igen. Ez történik, a partizánok ezt csinálják, nektek pedig el kell jönni onnét, igaz? Igen, onnan a magyar állam azt mondta, hogy elvisznek bennünket Magyarország felé. Onnan a Győr-pusztáról. De összegyűjtötték az összes népet, ami volt. Mennyi nép volt ott? Hát olyan hát nagyon sok. Nagyon mennyi? sok. 17 000 körül nép lelket számoltak körülbelül. Hát el lehet képzelni, hogy a lovakkal is, meg a kocsikkal is beálltunk Baján, oda vittek bennünket. Először Bajára a Szent Háromság térre. És nem csak oda, hanem a mellettük lévő utcákba beálltak, de rengeteg ember volt. Én akkor olyan 5 éves lehettem, igen. És ott is volt egy afférom, hogy a bátyám a Sugavica partján ott állt, nagyon tetszett nekem az a rész, ugye, gyerekként, és mondta, hogy maradjak itt, mindjárt visszajön, és akkor elvisz. De ugye elment, én meg milyen gyerekként kicsit elkoboroltam onnan. A bátyám visszajött, és nem talált. El lehet képzelni, hogy könnyen elveszhettem volna, mint akárki, hát szóval nagy tragédia lett volna velem szemben. De hát hála Istennek visszajött a bátyám, megtalált, és kaptam is érte. Igen. Bajáról hova mentetek? Vagy hova vezényeltek bennetek? Azt is a magyar kormány intézte, hogy Bajáról irányítottak Sümeg felé, és Mihály fán pihent meg az egész transport. Azt tervezték a németek, ugye, vagyis a magyarok meg a németek ezek együtt, hogy velünk elvisznek Németországba, és velünk pótolják azt a veszteséget, amit Németország elszenvedett, ugye. Hát akkor többek között ott az történt, hogy elkezdték bombázni a környéket, Mihályfát is, és a szüleim gödröt ástak,
bementek a gödörbe, és kukoricaszárral betakarták a területet, hogy ne lássák, hogy mi van ott. Hála Istennek nem is történt velünk ott semmi olyan különös probléma. Igen, igen, és akkor közben megérkeznek az oroszok is, ugye? Igen, megérkeztek az oroszok, és mivel odaértek az oroszok, azok visszafordították a jó népet, és elirányították dél felé. Szexárdon keresztül szerettünk volna jönni, de Szexárdot is bombázták, hogy kik, aztán én ahhoz nem nagyon értettem, és kérem szépen, ott is még a lovakat is betakarták ilyen kukoricaszárral, a kocsikat, meg minden úgy nézett ki a határ, ugye, mint amikor termelés után be van takarva minden, és így ott se történt olyan különösebb baj, de viszont a vonulásnál, amikor vonult a jó nép, akkor ugye a keskeny út, jöttek a németek tankokkal, kocsikkal, és az keresztanyámat egy tank elgázolta, még vele terhes volt, szegény, és mind a ketten meghaltak. Igen. Igen, jó, akkor Tolna felé hajtanak benneteket, vagy terelnek benneteket, és akkor mi történt? Melyik településre mentetek? Hát onnan úgy irányítottak délfelé, hogy Baranyába szerették volna, meg Tolna megyébe elhelyezni az embereket. És Baranyába, ugye Vémén, Palotabozsok, Somberek, akkor Himesháza. Német lakta területek, ugye? Ilyen helyre, akkor Tolna megyébe, oda rengeteg, oda ment a legtöbb székely Tolna Igen. megyébe. Ugye, oda több mint 16 községbe. És például, ugye Bonyhádvaras, Bonyhád, Tevel, Kakasd, mindenféle ilyen Kalaznó, Kégy, Kisbejke, Nagybejke, ezekre a településekre telepítették le. Na most az én bátyám előre ment egy-két nappal, és körülnézett, ugye Vémén, Palotabozsok, Somberek, ezt a hármat nézte meg, hogy milyen a falu. És Vémén tetszett neki meg a legjobban, mert Véményt hasonlított is a Hadikfalvához. Igen. A természeti adottságai nagyon hasonlítottak. Igen. Jó, akkor elérkeztetek Véménre. Mi történt ott a németekkel, hogy ti odaérkeztek? Hát Véménden rengeteget elvittek szóval deportáltak Németországba. Mi, ahogy én, olyan, mit mondjak, egy olyan 6 éves lehettem akkor már, és a vasútállomással szembe lévő magas oldalon ott üldögéltünk, és ott láttuk, hogy hogyan vagonőrözték be a németeket, hogy sírtak, hogy keseregtek. Hát én így kétszer éltem át a kitelepítést, magamét és a németekét. És akkor már éreztem, hogy mit jelent az, hogy kitelepítés. Ahogy láttam a sok szenvedő embert, nagyon sajnáltam őket. És ott történt az is az éjszaka folyamán, amikor ott a németek úgy már készülődtek a bevagonőrozásra, meg ehhez hasonlóra. Éjjel, amikor már mi beköltöztünk a házba, hogy éjjel valami zajt hallott az édesapám, és kiment, hogy megnézze, hogy mi történik, és látja, hogy a tyúkolnál valakik vannak. Hát oda ment, és hát a tulajdonos, a Trábert Józsi bácsi, meg a segítői, hát a tyúkolba elástak valamit.
ugye, és azt szerették volna kiásni, és oda ment a édesapám, és mondta, Jóska, hát nappal is jöhettek, mi nekünk nem kell ez. Mi úgyse tudtuk, hogy mit ástak el, ugye? Igen. És akkor nagyon jó barátságot kötöttünk a házigazdáékkal, még bele 8 év múlva hazajöttek Németországból, látogatóba, és úgy jöttek haza, hogy hát na, most majd megnézzük, hogy a székelyek hogy lelakták a házat, ugye? És akkor, amikor megérkeztek, olyan gyönyörűen ki volt javítva a ház, meg mindenféle, annyira örültek, és egész végig, amíg meg nem haltak, jöttek is hozzánk és látogatókba Németországból. És hol aludtak ők, mikor jöttek? Hát összejöttek ők valahol, azt nem tudnám én megmondani. Egy csomóban, németek már akkor már volt, aki a saját, megengedte a tulajdonos, hogy még ott lakjon a házba. Például ti is, ugye? Mi is, ugye? Mert a mi házunk a legszebb ház volt. Nem akarok dicsekedni, de vagyis a németnek és az is érdekes, rendkívül a sors ilyen. Igen. 39-ben születtem, ezt a házat meg a németek 39-ben építették. Hogy... Úgyhogy nem volt egy idős ház, tehát egy újonnan épített szép ház volt. Szép a templom, a mi házunk, a templom mellett, szembe vele az iskola, hát mondjuk 20 métert mentem, amikor iskolába jártam. És a templom, de most már az iskola, az már az öregek otthona lett, és a templom mögé a paplaknak a területére épült rá az új iskola. Nagyon szép iskolát építettek egyébként. Igen, mikor ott vagytok, mihez kezdett édesapád? Mivel foglalkozott? Kapott-e földet például? Igen, kapott 15 holt földet, és avval kezdett gazdálkodni, majd belépett a TS-be, mert be kellett lépni. Majd 56-ban kilépett, amikor megtörtént az 56-os forradalom, és amikor egy bizonyos idő eltelt, akkor vissza kellett lépni. Vissza is lépett az édesapám, mindenki visszalépett, aki esetleg kilépett, és akkor lett az édesapám a TS-nek az üzemegységvezetője, a növénytermesztési üzem, és a barátja, a Márton András, az lett az állattenyésztési brigád üzemegységvezető. De míg magángazda volt, akkor például segítettél neki? Hogy mondod? Amikor magángazda volt az édesapád, még nem volt a TS, vagy miután kilépett a TS-ből, akkor segítettél neki? Mit csináltál? Mivel ugye akkorjában lettem egy fiatal, iskolán kívüli, akkor hát az ottani, hogy mondjam, a paraszti élet ilyen volt, a fiúnak ott kellett maradni. Már a többiek már nősülgettek, meg ehhez hasonló, akkor már ők félrementek. És kaszáltam, vetettem, arattam, mindent kellett csinálnom, fiatal legénykeként. Aztán az édesapám, ahogy visszalépett, azt mondta nekem, hogy fiam, te ne legyél TS-tag, menj el valahova tanulni. Akkor így kerültem én a bőrgyárba, és a bőrgyárba timár tanuló, ahol elvégeztem a timár szakmát és a vegyész szakmát, és 40 milliós gépeket kezeltem. Ha valami hiba volt, akkor nekem kellett beállítani. Ilyen 40 milliós gép volt, 10 darab körülbelül, ezekre kellett akkor ügyelni, és így, mint üzemvezetőként
kerültem nyugdíjba, és Jó, igen, egy picit visszamegyünk, jó? Tehát meséltél arról, hogy édesapád milyen szépen táncolt, édesanyád és a bátyádról mondjál valamit. Hát az én édesbátyám is, a Pali bátyám, az a népművészet mestere volt, Farkas Pál, és karnagy 600 éneket tudott fejből. És a Sebő Ferenc művész úr is járt hozzá gyűjteni, táncot tanulni. Nagyon szépen táncolt, az édesapám az virtuóz táncos volt, az rögtönzött mindenféle ilyesmi dolgokat, az én bátyám az meg ugye színpadias táncot kedvelte jobban. És ami téged illet ilyen téren? Amit engem illet, hát én is többek között ilyen beállítottságú voltam, bár a hangommal nem igen dicsekednék. Táncolni, az vallom, hogy szépen táncoltam, sőt, csoportokat is vezettem, például Véminden, Sombereken, Pécsen a Bőrgyár és a húsipari vállalatnak a tánccsoportját, aztán a katonaságnak, a tüzérlaktanyának a fiai, meg ott a lányai, ott van egy kórház a tüzérlaktanyánál, ahol volt, ott a lányok, ebből is alakult egy tánccsoport is, azt is vezettem. Igen. Egyébként mindenki a családban nagyon szépen énekelt, és nagyon jó táncos volt. És te még a színházban is táncoltál? Igen, öntevékeny együttesek táncoltak abban az időben a színházban, például táncjátékokban vagy operettekben, mert akkor még nem volt balettegyüttes. Az első balettegyüttes ugye az Ekimrének volt, ami csodálatos egy teremtmény volt. Nagyon jó összehozott egy ilyen tánc együttest, egy balett tánc együttest, élveztük mindnyájan. Azért szerettem utána nagyon sokat járni a színházba, hogy őt lássam. Igen. Akkor hát talán mikor megnősültél, akkor ennek vége lett? Vagy akkor is folyt? Hát ugye fiatalon, hát elfelejtettem, akkor nem foglalkoztam én se a hittel, meg ilyesmivel, költészettel, meg ilyen, hanem az egyedüli munkát elvégeztem, és utána a feleségem megajándékozott 2 szép gyermekkel, ő is, az én feleségem, ő is székely származású, még bele Kisdorogon született, de egy pár, azt hiszem, ahogy hallottam őtőle, hogy körülbelül egy olyan 3-4 év után Kisdorogról elköltöztek Vaskútra, mert Vaskútra telepítettek sok rokont, meg és akkor ők oda mentek. Igen, de ő már Magyarországon született. Igen, ő már itt született Magyarországon. Igen. Nos, de a szülei azok is hadifalviak voltak. Igen, igen. Hát akkor a családról. Hát a család az gyönyörű gyerekeim születtek, és nagyon szép életet élnek, és született a lányomnak 4 gyermeke, a fiamnak meg 1 kislánya. A nagyobbik unokám, az Budapesten a T-Home-nak a menedzsere, az nagyon tehetséges ember, a felesége egy tanárnő, és nekik is született 3 gyermekük, tehát dédunokak, a Borbála, a Mira és az Ábel. Csak a Borbála
egyedül ő van a Borbála, aki én úgy érzem, hogy a családba beleszületett, mert nagyon tehetséges. Budapesten egy táncegyüttesben szerepel. Igen. Talán ő örökölte az én ágamat, Jó. vagy a őseimét. Hát Igen. ki tudja. Nagyszerű. Igen, és van egy másik lányod, A unokád. másik lányom, a lányomnak a másik lánya, az meg Németországban, Helsfeldben laknak, azok is nagyon szépen élnek, van munkájuk, szépen beszélnek németül, nagy hasznát veszik a középiskolába a nyelvtanulásnak, Igen. ugye? És ott is született két kisfiú, a Bendegúz és a Teodor, vagy a Bendegúz Teodor, és a másik pedig a Niklas. Igen, és az Anikó unokádról mondál még? Aztán van egy Anikó nevű unokánk is, aki szerzetesnő lett. Domonkos rendi szerzetesnő, mert itt Pécsen az olasz tagozatos iskolába járt, a Kodályba. Kodályba, igen. És hát 9 évig szolgálta a rendet, közben kedve támad, hogy bibliatudós akar lenni, meg professzori címet szeretne, nagy tervei vannak, és elment Rómába. És nagyon szeretik Rómába is, és Rómába felkérték, hogy az akadémián, a pápai akadémián legyen ott az igazgatónak a helyetteseként tanítson, és maradjon kint Rómába. És hajlamos rá, hogy kimarad. A sors így hozta, sokszor jár haza, nagyon sokszor elment, például egész Európát bejárta, sőt, elment a Szentföldre, és érdekes módon pont 2 nappal jött haza, mielőtt kitört most ez a háború. Igen. De közben ő tanul is, és mit mondott, hogy mi lesz a diploma? Ő nagyon sokat tanult, a Sapientia Egyetemet elvégezte, utána az eltére járt, tanult az ógörög, az héber, akkor az arámi nyelvet, az akház nyelvet tanulta, az őstudományokat akarja ő magáével tenni. Igen. Abból akar tanulni, meg tanítani. Igen. És a hitedről még szeretnék A kérdezni. hitem, azt kérem szépen, keresztény vagyok. Senkinek nem vagyok az ellensége, és járok a Véminden, nagyon sokat minisztráltam gyerekkoromban, és a Schappenberger plébános úr egy csodálatos ember volt, és nagyon jó pap. Nagyon szeretett, ő nála jártam, de meg kell mondjam őszintén, hogy a tanárokat is meg kell dicsérjem, az én tanáraimat, meg a tanítóimat, például a Manci néni, tessék elképzelni, hogy 57 fős osztályt vezetett. Abban az időben én nem hiszem, hogy a mai világban 57 fővel el tudna bírni egy tanár. Biztos, hogy nem. Igen, és itt hogy gyakorolod a hitedet Pécset mostan? Hát Hova jársz Pécsre, templomba? ugye a pálosokhoz jártam, még vele úgy alakult a sors, hogy a lányom az a Kertvárosi templomba járt a misére, az egyik barátnőjével. És amikor megszületett a Gergő, és kicsit nagyobb bacska lett, óvodáskorú, akkor oda jártak, vitte magával. Például volt olyan esemény, ugye,
hogy elkezdett sírni, és a lányom ki akarta vinni a templomból, és a Péter atya a mise közben, prédikáció közben mondta: Anita, ne vidd ki, a Jézus a gyereket szereti a legjobban. És akkor nem vitte ki. És akkor elhallgatott a Gergő. És nagyon szerette a Gergőt, és amikor a párosok visszakapták a Hunyadi úti templomot, akkor a Péter atya oda felköltözött, és vitte magával a Gergő unokámat. Például a Gergő kellett venni neki mindenféle olyan prédikál, ami a papnak kellett, olyan dolgokat, és otthon ő, mint óvodás, prédikált, misét tartott, mi meg ültünk, és hallgattuk, hogy prédikál. Aztán oda jártam, és én is a párosoknál, mint sekrescsés eleinte voltam, szívesen elvállaltam, felkért a dr. Szentírmai Tamás úr, felkért rá, és a párosok nagyon szerettek nagyon olvasni, és mint lektorként is részt veszek a miséken. Minden vasárnap, ugye este felé, az esti misén én lektorkodom. De már sekrészcsésként nem veszek részt a dolgokban, igen, mert azért 85 éves az már. És sokat utaztál is, ugye? Rengeteget utaztam, 18 országot jártam be, hála Istennek, még bele, rendszerváltozás után, a pálosokkal és a Fidesszel. Volt olyan hely, ahol nagyon sokszor, többször, például a Szlovákiában, vagyis Felvidéken úgy tervezték az utakat, hogy keleti, északi, nyugati, ez mind külön volt a zarándokút. Akkor Kárpátalján, Erdélybe, Délvidéken, Horvátországban, Szlovéniában, ott is jártunk, Olaszországban többször, Németország, Franciaország, mindenfelé. És legutóbb hol jártál? Hát legutóbb a pálosok újra építettek mert ugye nagyon sok kolostoruk volt Erdélyben is a pálosoknak, és most átadtak Harkitafürdőn egy új kolostort, és a Botond atya meghívott bennünket Pécsről, és indítottunk egy zarándokutat, és a feleségemmel, a párommal részt vettünk egy nagyon szép úton, nagyon szép események történtek, együtt voltunk. Igen. Hát jó, nagyon szépen köszönöm. Én hadd Köszönöm kérdezzek szépen. egyet, bocsánat. István, ön bukovinai székelynek tartja magát, ugye? Ön bukovinainak tartja magát, ugye? Természetesen. A gyerekei is bukovinai székelynek Hát tartják igen, magukat? ők is. És az unokák? Sőt, hadd mondjak még azért valamit, hogy ahova benősült az én unokám, a Gergő, Pesten, a Simon családba, a Simon György, ez a Szent István Rádió igazgatója volt. Az édesanyja meg a feleségének az édesanyja, a Szent István Bazilikának a irodavezetője. És így ezek nem székelyek voltak, de imádják a székelyeket. Például nagyon örültek, amikor az unokám bekerült a családba, ugye, mint székely. Tehát még ők is székelynek tartják magukat. Igen, csodálatos emberek, a nyelvük az világhírű, egyedi, senki nem beszéli, úgyhogy nagy hiba, mindig piszkálják ezt a szegény Magyarországot, én nem tudom, hogy miért. Holott sokat kellene tanulni tőlünk. István, hazament
Hadikfalvára? Nem sajnos. Soha? Annyit nem. Megígértek ez a budapesti unokám, megígérte, hogy el fognak vinni haza Hadikfalvára. Az édesapám volt. Igen. Igen, ő már hazament egyszer, még vele úgy, hogy hazament, és a nagypapámnak a testvére az még élt, és az meg eljött hozzánk. De ő egy kis román ág is volt bennünk, nagyon ősi dolog szerint, még bele olyan ág, hogy egy nagyon gazdag volt az a román ág, és hogy mondjam, egy ilyen építkezésbe belecsalták őt, és átverték, és elszegényedett. Abba is haltak meg, a feleség is, meg szóval a dédnagymamám, meg dédnagypapám. De nagyon tiszteltük, mert csodát. Édesapám az ott egyébként Csernovic volt, oda járt, mint gépész, még vele olyan gépész volt az édesapám, hogy a nyáron, az aratáskor segített aratni a géppel az embereknek. Télen meg szecskát vágtak. Ugye, rengeteg az ember megfogadta őket, és akkor elmentek oda, és ott egész télire megvágták a szecskát. Így éltek ott. De utána ott teljesen román lakosság lett, ugye, Hadikfalván. Mind az 5 falut teljesen románokkal töltötték fel. Egyébként meg kell mondjam őszintén, hogy Bukovina a legtöbb ugye román volt. Még a németek is, például 21% német volt Bukovinában. Igen. Magyar csak az 5 falu volt. Igen. Senki más. Ott folyt el a Szeret folyó, a Szücsáva, meg ehhez hasonló. Például kertünknél mi ott laktunk a központban, tehát a tér, úgy, mint nálunk a Széchenyi tér, azt a székelyek úgy nevezték, hogy Nagy Puszta. Az volt a Nagy Puszta. És ott mellette volt a templom, az iskola, és ott mellettem laktunk mi. Jó. Köszönjük. Nagyon szívesen.